Alközpont, akkor Triton. Típusengedélyezett alközpontokat Tritontól, bérletbe is. A Magyar Távközlési Vállalat is forgalmazza. Ha alközpont, akkor Triton. Lazíts, ha már semmi sem jön be. Törd meg a varást! Itt a KitKat! Finom tejcsokiba mártott, ropogós ostya. Kapcsolj ki! Hív a KitKat! Azok a bizonyos napok mindkettőnknek nehezebbek. Ő érzékenyebb, én merültebb. Segíteni szeretnék neki, hogy nekem is könnyebb legyen. Minofit, hogy azokon a napokon is fit legyek. A Markos-nádas duó eddigi legsikeresebb kazettája, csak 18 éven felülieknek. Kadencia kiadó. Erre megszólalt a béka! Nézze már meg, doktor úr, mi lőtt a seggemre! Kadencia kiadó. Bárkiben előfordulhat külföldön, hogy valami nagyszerű dolgot él át, amit szeretne azonnal elmesélni, vagy csak egyszerűen hiányzik egy kedves hangot. Ha hazatelefonál, hívjon Magyarország Hungary Direct számát. Telefonáljon forintért. Vagy otthon. Jó reggel, itt Magyarország. Hungary Direct. Azoknak, akikkel történik valami. Képzeljen el egy új kávét, amit ugyanazzal a gondossággal válogattak és pörköltek, mint a Dauegberts Omniát. Egy új kávét, sajátosan telt, harmonikus ízzel, amit úgy hívnak Dauegberts Pillbox. Nem kell többé elképzelnie, itt van. Jól ismert minőség új ízzel. Dauegberts Pillbox. Indulhat a nap. Colgate. A világ első számú fogkréme. A Colgate 7 féle fluoridot és fogerősítő kalciumot tartalmaz. A Colgate az első olyan fogkrém, amelyet a Magyar Fogorvosok Egyesülete minősített, és sokoldalú tesztek alapján fogápolásra ajánl. Colgate. Tudomány a mosoly mögött. Sauma sampon, sauma balzsam, a haja saumától lágyabban száll. Ahány ember, annyiféle saumára vár. Mindegyik hajra balzsam a sauma. A sauma sampon és balzsam a hajápolás csúcsa. Ahány ember, annyi sauma sampon és balzsam a Schwarzkopftól. Jelentés a központnak. Emelkedik a nyomás. Lejjebb a cukrot és a kalóriát. Mindjárt előtt a sír, mit csináljunk? Szóljatok már oda fel. A nyomás tovább emelkedik. 140-110 felé megyünk. Baj van! 140-120 Magas vérnyomás veszélyes a zeneszakban. Nem bírja a rendszer! Elég a sírból! Mesózsi. Éjjel. A nagy hatásfokú, minden tüzelőanyaggal üzemeltethető, környezetbarát svéd TMV kazánok most 30-50% engedménnyel kapható. 25 év élettartam, 2 év garancia, fele költség, Jet Promit. Ki az? Én! Én? Szép, még lehet. Dr. Hugo kozmetikumok. Ugye nem zavarunk, van egy lapunk is.